Talán te is rátaláltál már Neville Goddard tanításaira a képzeletről. Lehet, hogy átélted már azt a pillanatot, amikor a szemedet lehunyva hirtelen ott vagy a célodnál. De ugyanilyen ismerősen csenghet dr. Joe Dispenza neve is, aki a tudomány felől közelít. Agyhullámokról, epigenetikáról beszél. De mi történik, ha ezt a két világot nem külön-külön nézzük, hanem egyetlen egész hibrid technikává egyesítjük? Neville Goddard és Joe Dispenza célja ugyanaz, a valóságod megváltoztatása. Neville a szentírásokból, a misztikából indul ki. Azt mondja, a képzeleted a teremtő. Nem kell semmit tenned, csak bele kell élned magad a vágyad beteljesülésébe. Ezzel szemben dr. Joe Dispenza a modern emberhez beszél. Nem a szimbolika érdekli, hanem a változás tudománya. Az agyhullámok változása, az epigenetika. Ahogy kutattam a munkáit, rájöttem, a mai, túlhajszolt világban sokszor nehéz rögtön Neville misztikus szintjére ugrani. Miért? Mert az idegrendszerünk közbeszól. A tested nem hiszi el, hogy megváltoztál, ha a gondolataid még a régi félelmekben toporognak. Rájöttem, hogy Joe Dispenza megadja a választ a mivel és a hogyan kérdésekre. Neville pedig megadja a mit, az új identitást. Joe módszerével kitakarítjuk a múltat a testünkből. Neville-ével pedig beprogramozzuk a jövőt a szellemünkbe. Tudtátok, hogy naponta 60-70 ezer gondolat fut át az agyunkon? De a legijesztőbb nem ez a szám, hanem az, amit dr. Joe Dispenza mond. Ezeknek a gondolatoknak a 90%-a pontosan ugyanaz, mint amit tegnap gondoltál. Amikor elkezdtem a 30 napos kísérletet, azzal szembesültem, hogy hiába akartam bőséget manifestálni. Az energiám 90%-a a múltbéli sérelmeimre, a félelmeimre, a megszokott rutinokra folyt el. Az energia oda áramlik, ahová a figyelmedet irányítod. Ha a figyelmed a múlton van, a jövőd is csak a múltad ismétlése lesz. Sokan azért buknak el, mert bár napi 10 percet vizualizálnak, a nap hátralevő részében a régi, stresszes énjüket élik. A tested stresszhormon függővé válik, és amikor próbálsz másképp gondolkodni, a tested valósággal fellázad ellened. Ezt én is átéltem. Minden reggelem egy 20-30 perces meditációval indult. A cél az volt, hogy senkivé, semmivé váljak. Joe Dispenza szerint ilyenkor le kell választani a figyelmet a külvilágtól. Ez a fázis a törlés. Megnyugtattam az idegrendszeremet. Szimplán a csendre és a lélegzetemre fókuszáltam. Joe Dispenza szerint a meditáció utáni időszak a valódi teszt. Neville Goddard azt tanítja, ne a célodért, hanem a célodból élj. Napközben nem kértem a sikert, hanem úgy döntöttem, számomra ez már nem egy vágy, hanem a valóságom. Minden alkalommal, amikor a régi félelem visszatért, megálltam egy pillanatra. És emlékeztettem magam, ez nem én vagyok. Ez csak a régi program, ami bennem fut. Nem harcoltam, csak tudatosítottam. És lassan a belső párbeszédem új pályára terelődött. Este elalvás előtt félálomban egy rövid jelenetet játszottam le. Vizualizáltam a végeredményt. Például egy gratuláció, ami egy meleg érzéssel társult a mellkasamban. Ezzel a képpel aludtam el, ezzel hatva a tudatalattira. A 10. és 15. nap között jött a legkritikusabb rész. A testem szinte követelte a régi stresszt. Úgy éreztem, hogy becsapom magam. Csalódottságot éreztem. Konkrétan éreztem, ahogy a régi félelmeim visszatértek. Mintha a testem éhezne a dopaminra, amit a régi problémáimból kapott. De ekkor visszacsengtek Dispenza szavai.
A változás akkor kezdődik, amikor a test ellenáll. Nem adtam fel. Folytattam. És a 25. nap környékén az az érzés járt át, hogy sikerült. Nem próbáltam többé megváltoztatni az életemet. Mély békét éreztem. Már nem akartam gazdag, sikeres vagy boldog lenni, mert belül már az voltam. És ekkor kezdett megváltozni a külvilág is. Véletlenszerűnek tűnő találkozások sorozata jött. Például egy bevásárlóközpontban összetalálkoztam egy régi ismerőssel, akit évek óta nem láttam, és pontosan azt a lehetőséget hozta el, amire hónapok óta vártam. Aztán egy újságban olvastam egy cikket, ami egyenesen az egyik problémámra adott választ. Persze, ezek nem voltak véletlenek, a szinkronicitás jelei voltak. Ekkor tudtam, hogy a rendszer már működik. A manifestáció valójában arról szól, hogy a belső állapotodat olyan erősen rögzíted, hogy a külvilágnak nincs más választása, mint tükrözni azt. Ez a technika azért erős, mert képes sejtszinten változást hozni. Összegezve tehát Dispenza tanítása megadja az alapokat. Megtanít, hogyan kezeld a testedet és az idegrendszeredet, hogy ne a múltad ismétlése legyél. Neville Goddard pedig megtanít a képzelet erejével belehelyezkedni az új valóságodba. Azt javaslom neked, ne hidd el, amit mondok. Adj magadnak 30 napot, nem arra, hogy megszerezz valamit, hanem arra, hogy találkozz azzal az emberrel, aki valójában lennél. Kezd a reggelt a meditáció mély nyugalmával. Éld a napodat az új identitásodban. Fejezd be a napot a vágyad beteljesülésének érzésével. Ha velem tartasz ezen az úton, és készen állsz az áthúzalozásra, írd le kommentben, készen állok. Köszönöm, hogy ma velem tartottál. Találkozunk a következő videóban.